Aha. És 3, megy. Megy? Mikrofon is van kapcsolva. Igen. Jaj. Hát hol is kezdjem? Sok szeretettel üdvözlök mindenkit, ez itt a Konyha Király című műsorom. Első része, ahol én megpróbálok most egy palacsintát elkészíteni veletek, vagy hát igazából teljesen egyedül, de veletek. Hát azt tudni kell, hogy én híresen rossz vagyok a konyhában, még a tojásrántottát is képes vagyok odaégetni. A másik specialitásom pedig a puding készítés, amikor azt fel kell verni a kis habverővel, és akkor ilyen ez a két kifejezett étel, aminél így leragadt a tudásom, meg esetleg a sütőbe be tudom tenni a halrudat, krumplit, meg a pizzát, amire itt kajákkal. Viszont egy zacskós levest nem csináltam még soha, és úgy gondoltam, hogy itt az ideje megtanulni egy kicsit, hát hogy is mondjam, sziporkázni a konyhában. Szóval az anyukám első kihívása az az, hogy csináljak palacsintát, amihez kell 20 dekagramm liszt, 2 tojás, 3 deciliter tej, és 2 deciliter bubis víz, és 2 deciliter bubis víz, meg egy kis 0,5 deciliter olaj, és pici só, de csak pici, nagyon minimális. Előkészítettük itt a hozzávalókat. Itt van a víz, sajnos bubis vizet nem találtunk, de remélem, hogy ez is tökéletesen fogja majd helyettesíteni a bubis vizet. Nincs benne bubi, ez a különbség. 3 tojás kellett, de úgy gondoltam, hogy több mindig jobb. Ebben az esetben csak 2-et fogok felhasználni, de kiszedtem 3-at, mert ez így úgy gondoltam látványosabb. Itt a tej, majd egy pici sót, azt megoldjuk. Liszt és a kis mérleg, ugye? Hogy mennyit kell majd beletennünk ebbe. Halló! Szóval akkor mérjük is le a lisztet. Rámegyek itt az on-off-ra mindjárt. Tiszta protein. És akkor egy ilyen 20 dekagramm liszt kell. Hát az majd meglátjuk, hogy mire lesz elég. Amúgy ezt így kell? Erre kell rátolni, vagy valami kis tányérra? Gyerek. Várjál, ezt lehet, hogy nem így kéne. Ezt most itt visszateszem. Te. Én ehhez nem merek hozzászólni. Na. Reméljük, hogy ez így magában mennyit nyom. Hát ez így pont. -1 volt. Na, akkor most beleteszünk. Jó, ez kiderül. Na jó kézzel ügyesebb vagyok. Hát a jobb kéz, a magic. Na. Hát nekem senki nem adott ezt használati utasítást. 201. Szerintem annyival már lehet kezdeni valamit. Akkor így ezt itt így beletoljuk. Még ezzel úgyis maradt még egy jó deka kiló. Így. Na. Jól van. Hát akkor szerintem menjen bele a tojás. Időközben felvettem egy sapkát, mert nagyon zavart a hajam. Ugye, ebbe fogjuk mi majd belecsorgatni. Jó, egy kipipálva. De csöpög! Jöhet a másik. Nem ment be a héja, úgy látom. Kell még akkor 3 deciliter tej. Ezzel is meg vagyunk. Eddig kitűnő. Hát és akkor ugye öntsük bele hozzá. Szépen lesz ki. Szóval most jöhet a víz. Jó lesz ez. Akkor itt hát most nem 0,6-ot, hanem 5-öt fogunk hozzátenni, senki sem fog zavarni, remélem. Hát jó, kicsit sok lett, se baj. Ezt is ide
öntöttük, ugye? Na, most pedig felveszek egy csodálatos kis konyharuhát. A termék megjelenítés miatt ezt fordítva fogom felvenni. Így. Na, majd valahogy megkötjük. Szóval most akkor föl fogjuk verni ennek a kis madárketrecnek a segítségével, vagy hát nem tudom, hogy ez pontosan micsoda, majd így megoldjuk. Hát ez sűrű, mint gondoltam. Na várjál csak. Ráéreztem a technikára, anyu. Majdnem. Amúgy lehet, hogy valamivel meg kéne kenni. Hát ez... Egyikbe teszem a jókat, másikba a rosszat, ide meg a nagyon rosszat, ami majd megég. Remélhetően nem lesz jó. Hú, ez meg már füstölög. Hú. Jó. Ennyi? Aha. Mi? Hát ennél kell még nem. Akkor még. Jó. Nagyon lukacsos. Eléggé odaig. Mi? Szerintem ez ég. De Ja, még nem. még bőven nem. De akkor miért ilyen... Miért ilyen lukacsos? Tudja valaki? Aki tudja, az írja már meg. Mire vállalkoztam? Lehet, hogy nem veszünk palacsintát, basszus. Aha, na most. Bassz meg. Hopp. Gyerekek. Gyerekek. Hát ez pazarlás. Én azt hittem, hogy ez nem ennyire nehéz. Anyu! Túlságosan forró volt. Hát akkor fussunk neki még egyszer. Lehet többet kéne, nem tudom. Nem mondok semmit, nem merek. Forgasd körbe. Igazából, ja, most alakul, lehet, hogy forró volt a veled. Aha, lehet. Ott basztuk el, vagy ott rontottuk el. Már leválasztom itt. Na, ez már egész palacsinta állagú. Meg kéne fordítanunk. Basszus! Kicsit. Fú, hát ebből olyan palacsinta lesz, hogy ezt itt csipegetni fogjuk. Gyerkőcök. Ezt mered csipegesni? Aha, de ezt most feldobjuk. Jó, az mehet a középső szar. És figyelj meg, most lesz a jó. Az van. Meneküljetek mindannyian. Jó, szerintem ennyi elég. Akkor ezt most nagyon gyorsan nézel, de annál akkor csinálja. Varga Levente, szakács és vlogger. Apa. Jónak ígérkezik. Na? A gyerekek. Most jön a nagy dobás. 2.0. Olyan egyedi vagy. De hát ez... De mit csinálsz? Mi van? Ne! A gyerekek, ebből nem lesz palacsinta. Én azt hittem, jobb leszek. Meg hogy ez könnyebb. Minden elismerése van őké. Hát Grubi, ne haragudj, de... Lehet, hogy elbuktam most ezt a kihívást, küldetést, lehet, hogy legközelebb akkor... Na jó van.
Nem lett túlságosan jó vagy meggyőző ez a Konyha Király című műsor, de hogyha élveztétek és tetszett nektek, akkor dobjatok egy lájkot, osszátok meg, iratkozzatok föl, hogyha szeretnétek, hogy folytassam, legyen még ilyen videó, akkor írjátok meg kommentben, hogy mi legyen a következő étel, amit főzzünk, süssünk, bármi, ami szerintetek könnyesen meg is tudom csinálni, és nem lesz ennyire, hát, sziasztok! Jó, de miért? Én nem leszek szakács, gyerekek, szerintem ezt fel se teszem.